a szörnyű, hogy én még emlékszem arra, hogy itt nagyon nagy vízzel borított területek voltak. Zavarratom egy pillanatra? Én azt gondolom, hogy óriási a baj. Ez attól sokkal többről szól, ez az életünkről szól. Sziasztok! Gábor vagyok, és dokumentumfilmezéssel foglalkozom. Mikor elvégeztem az egyetemet, egyetlen dologban voltam csak biztos. Azzal kell foglalkoznom, ami tényleg érdekel és fontos nekem. Azt gondolom, hogy a klímaváltozás egyértelműen a korunk legnagyobb problémája, viszont továbbra se beszélünk róla eleget. Ezen akartam változtatni. Két barátommal eldöntöttük, hogy elindítjuk a Climate Chronicles projektet, és dokumentumfilmeket fogunk készíteni a klímaváltozás hatásairól a világ különböző pontjain. Rengeteg történetet olvastunk a Föld legérintettebb területeiről, Afrikáról, Dél-Kelet-Ázsiáról, Dél-Amerikáról. Közben egyre többen kérdezték, hogy miért akarunk olyan messzire menni, itt is van mit forgatni, nézzük csak meg, hogy porzik az erdő a szárazság miatt. Elég szkeptikusan fogadtuk ezeket a megjegyzéseket, de eldöntöttük, hogy egy kicsit utána járunk, hogy mi a helyzet itthon. Felkerestem Lukács Balázs hidrobiológust, hogy választ kapjuk a kérdéseimre. Van most vízhiány Magyarországon? Óriási. Óriási a vízhiány. Erről mindenki beszél, erről mindenki tud, aki ezzel szembesül, a mezőgazdasági termelőtől a környezettel foglalkozó szakemberekig, kutatókig. Ugye Magyarország ugye kontinentális klímában, itt ahol most vagyunk Debrecenben, itt az Alföldön, itt olyan 550 mm körülbelül az átlagos csapadék, amit úgy a nagykönyvekben megírnak. Ha végignézzük, hogy csak az elmúlt 10 évben hány olyan év volt, amikor az teljes évi csapadékmennyiség mondjuk olyan nem ért el a 400 mm-t, akkor meglepő, hogy nagyon sok olyan év volt. Ez önmagában is nagy gond, de ami még nagyobb baj, hogy ez a csapadék ritkán, de nagy mennyiségben esik le, és így nem bírja befogadni a Föld. Persze mindig voltak szárazabb és esősebb hónapok, de mostanra ez teljesen megváltozott, egyre kiszámíthatatlanabb az időjárás. Az, hogy ez a klímaváltozás következménye, az megkérdőjelezhetetlen, tehát erre számos tudományos bizonyíték van, hogy a klíma melegedik, az biztos, ez olyan időjárási anomáliákat okoz, amikről most itt beszéltünk, és ezt nyilván több köztes állomáson keresztül pedig eljut oda, hogy szárazodik minden. Persze hamar kiderült, hogy ennél sokkal összetettebb a helyzet. Azzal, hogy szűk mederbe terelték, azzal azt érték el, hogy a Tisza nagyon mélyen bevágódott, az magával húzza a talajvízszintet is, elindult az Alföld kiszáradása. Bármerre jársz, nagyon mély csatornákat látsz tök szárazon. Nagyon nehezen hittem el, hogy ennyire durva és összetett a helyzet Magyarországon. Hogy lehet, hogy erről nem hallottam mostanáig? Olyan számomra új és meglepő dolgokat tudtam meg, hogy elindultunk saját szemmel is megnézni, hogy néz ki ez az egész a valóságban. Nemrég érkeztünk meg ide az Alföldhöz, Szank mellett vagyunk, és lekanyarodtunk csak az útról, gondoltuk, hogy körbenézünk kicsit, és azonnal egy kiszáradt csatornamederbe találtuk magunkat. Most tovább megyünk kicsit, és körbenézünk, hogy találunk-e még ehhez a folyómederhez hasonló területet. Találtunk. Nem messze tőlünk jelölt a térkép egy Kocsmató nevű helyet, gondoltuk, megnézzük, mennyi víz van benne. Kiderült, hogy semennyi. A helyiek elmondták, hogy 4 éve ki van száradva. Meséltek még a régióban pár olyan tóról, ahova sokan jártak sétálni, úszni, télen korcsolyázni, nyáron meg hűsölni, de az utóbbi időben elvétve van csak némi víz bennük. Elmentünk ezeket is megnézni, és hát hiába estek az Alföld különböző részeire, mindegyiknél szembetűnő volt ez az elképesztő szárazság.
Útközben pörgettem a napi híreket, amikor több helyen is olvastam, hogy kigyulladt egy puszta a Hortobágyon. Mivel sehol nem írtak más magyarázatot, sejteni kezdtem, hogy ennek is ehhez lesz köze, de arra a sokszerű és megrázó látványra, ami a helyszínen várt, nem tudtunk felkészülni. Több mint 200 hektár pusztult el a Hortobágyi Nemzeti Park egyik fokozottan védett részén, egy mélyebb fekvésű területen. A helyszínen megerősítettek abban, hogy a tűz oka sajnos éppen az volt, amitől tartottam. Minden rettenetesen száraz, ezért a növényzet bármikor kigyulladhat. Azonban ez a brutális szárazság nem csak az Alföldet érinti. Száradnak el az erdők, kiszáradnak a tavak, olyan patakok, amik korábban állandó vízű patakok voltak, azok most időről időre, egyre hosszabb időre száradnak ki teljesen. Körülbelül 3000 olyan patakszakaszunk van, a Hagyadi folyóvizeinknek az 1/3, de én azt mondom inkább még több, mert hogy ezek a kis patakok, amiről nem tudunk semmit, és őket intenzívebben érinti. Tehát körülbelül a 30-50%-a a vizeinknek már most érintett. Azt mondták, hogy kb. Augusztus vége az, amikor ilyen, és azt mondjuk, hogy az még oké. Most meg május van. Tehát... Most jelent meg a Nature Folyiratban egy cikk, ami azt mondja, hidrológiai adatok világszintű összesítése alapján, nagyon komoly adatbázis alapján, hogy a világ vízfolyásainak körülbelül az 50%-a érintett ezzel a problémával, és nem minden esetben lehet elválasztani azt, hogy hol van a klímaváltozás és a természetes hatás, és hol van a túlzott vízhasználat. Ugye, hogyha az ember ránéz egy patakmezerre, ami mondjuk kiszáradt, akkor azt mondja, hogy ó, hát ez nem szép így, tehát majd úgyis lesz benne víz. Az a baj, hogy ebben a patakban több száz, több ezer különböző faj él együtt egy adott időpillanatban. Ezek az élőlények, akik ott élnek, azok különböző folyamatokban vesznek részt az ő cselekvésük, az ő életük során. És ezek a folyamatok nem csak az ő számukra fontosak, hanem gyakorlatilag az élővilágunknak, a környezetünknek, az ökoszisztémának a működése szempontjából is. Mennyire van baj, ha baj van? Nehéz erre válaszolni, mert hogyha a biológus énemet kellene megszólaltatni, akkor azt mondanám, hogy nagyon. Nagyon komoly stressz alatt vannak az életközösségek, nagyon komoly problémák vannak, nagyon komoly átalakulások elé nézünk. Az élővilág ezt kezelni fogja, mert át fog alakulni egy olyanná, ami ahhoz alkalmazkodott. Az a kérdés, hogy ez mennyire lesz jó nekünk, és mennyire lesz diverz ahhoz, hogy egy megfelelően komplex közösség össze tudjon állni. Az emberek még nem sokat éreznek ebből, de egyre inkább kezdenek felfigyelni rá. Én tényleg nem érzek még ebből sokat, mások viszont annál inkább. 72 olyan kutunk volt, amiben víz volt. Most jelenleg csak Modizgáton csak ebben az egyben van. Hát összesen, hogyha a 3 települést is összeszámolom, nincsen 10. Megszűntek a lakóházak kertjében való konyhakerti növényeknek a termesztései. Utcai virágos kertek voltak 20 évvel ezelőttig, szinte minden egyes ingatlan előtt. Ma már szerintem sehol nincs a faluban. Azt játszottuk gyerekként, hogy Balatonon vagyunk, és nekünk itt a vízi játékok megadatottak. Ma már abszolút ezeken a területeken nincsen víz. Hát ugye a felszín alatti vizekről sokan azt gondolják, hogy itt Kárpát-medencében rettentő kedvező helyzetben vagyunk, és itt ülünk egy laboron, amiben rengeteg víz van, de azért ez nem teljesen így van. Azt gondolom, hogy a szárazság egyre inkább jelentős kockázatként lép be, mind a magyar mezőgazdasági termelők kockázati portfóliójában, mind pedig világszinten. Hogyha ez a tendencia nem változik, akkor egyszerűen tehát az, amit most ezt mondom, hogy 10 év alatt 3 métert esett a talajvízszint, akkor sajnos ez egy idő után olyan szintű megélhetési nehézségeket fog okozni, hogy elköltöznek az emberek. Hát várható ugye, hogy jön a nyár, nagyon megnövekszik a párolgás, tehát ez jelentős vízszintcsökkenések várhatók sajnos. Elmész egy boltba, és be akarod szerezni a napi
táplálékbevitel szükséges élelmiszer mennyiséget, akkor szerintem szemmel elég jól látható, hogy milyen áremelkedések zajlanak le. Aki az életét itt alapozta meg és kialakította a gazdaságát, nagyon nehéz újra felépíteni teljesen máshol. Élhetetlen lesz a vidék. Mezőgazdasági szempontból itt már nem nagyon. Tehát, hogy megnézitek és körbenéztek, majd meglátjátok ezeket a vetéseket, amik itt vannak. Ezek nagyon jó előkészített talajokon vannak, és jó vetőmaggal, fémzárolt vetőmaggal, megfelelő mezőgazdasági munkálatokat elvégezve, ezekből a vetésekből jóformán semmi nem lesz. A Ruzsa mellé megyünk most ki egy mezőgazdasági területről, most saját szemben is meg tudjuk nézni, hogy mennyire durván érinti már most a szárazság a helyi mezőgazdaságot, és hogy azok a növények, amiknek elvileg most gyönyörűen kéne teremniük, azok mennyire megérzik azt, hogy nincsen víz. Két napja volt 15 mm eső, tehát ami nincs öntözve, az ennyi. Tehát muszáj öntöznünk a kultúrnövényt, hogy egyáltalán életben maradjon. Míg ezelőtt egy 30 vagy 40 évvel ez nem így volt, akkor öntözés nélkül is bízhatott egy közepes termésbe, egy átlagos évben egy gazdálkodó. Vizes élőhelyek, csak én tudok egy 10-15-öt, amik voltak, az most nincs. Eltűnt, elveszett, kiszáradt, vége. Többen úgy nőttek még föl, hogy ezen a tavon korcsolyáztak telente. 4-5 éve ilyenkor még strandoltak itt, és most meg láthatjátok, hogy kiszáradt nádas. Én konkrétan a tónak a mértani közepén állok, ahol elvileg logikusan a legtöbb víznek kéne lennie. Hát semmi nincsen. Volt-e az elmúlt mondjuk évtizedes változások alatt benned olyan érzés, hogy te ezt feladod? Tehát, hogy ezt te nem fogod? Volt és van is. És most is az a tehát van olyan forgatókönyv, hogy ezt nem lehet végtelen sokáig csinálni. Sehol. Sehol nincsen benne halad. Ez még tavaly még ilyen itt valahol volt, egy 50 környékén volt a víz. Most ez halálszáraz végig. Sokan azt gondolják, hogy szárazság, klímaváltozás, mezőgazdaság, élelmiszer, igen. De ez attól sokkal többről szól, ez az életünkről szól. Nem értem, hogy miért nem erről szól minden, hogy miért nem ezzel vannak tele a hírek. Nem akartam egyszerűen elfogadni, hogy ez van és kész. Muszáj volt utána járnom, hogy milyen megoldások léteznek és hogy mik a kilátások. Az asszály is biztosítási kockázattá emeltük be, és úgy gondolom, hogy ebben a romló klímahelyzetben az általános felmelegedés és egyéb problémákkal átszőtt világban is továbbra is inkább azt mondom, hogy egy megoldás, nem az egyetlen megoldás, hanem egy megoldás arra, hogy a gazdák jövedelmezőségének kiszámíthatóságáért tudjunk tenni. Van egy mondás, hogy ami csapadék leesik a kertedben, azt tartsd meg a kertedben, ami csapadék leesik a faludban, azt tartsd meg a faludban, és ami leesik a járásodban, azt tartsd meg a járásodban. Szárazság kérdése ez olyan, hogy ez nem kezelhető teljesen elszeparáltan a víz bőség kérdésétől. Tehát az áradás meg az asszály, az tulajdonképpen egymásnak a tükörképe, mert az a sok víz, ami áradáskor megjelenik és veszélyt okoz, az hiányzik később, amikor az asszály van. Tehát ugyanazt kéne nekünk eltárolni. Nem tudunk más, én azt gondolom, mint vízmegtartást képviselni és vízmegtartást csinálni. Az alkalmazkodás ezekhez a változásokhoz általában a helyi szintről tud kiindulni, mert ott ismerik jól a helyi adottságokat, a helyi problémákat, tehát kevésbé a globális szint az alkalmazkodásnak a szintere. És azért mi azt gondoltuk, hogy a helyi önkormányzatokkal fogunk együtt dolgozni azon, hogy a településeknek
a klímaváltozás okozta problémáit, illetve hát a vízgazdálkodással kapcsolatos problémáit próbáljuk közösen enyhíteni. Elzárjuk a csatornát, és átszivárogtatjuk ebbe a medencébe azt a vizet, ami egyébként elfolyna. Itt az a lényeg, hogy a víz ne folyjon el erről a területről. Tehát minden módon meg lehet tartani. Teljesen mindegy, hogyha egy medencébe tesszük bele, és szivárogtatjuk át, és az elpárolog. A párolgás is jó, mert az is ugye a légköri asszályt fogja csökkenteni. Mi úgy hívjuk ezeket, hogy természetes vízmegtartó megoldások. Némileg félrevezető, mert ugye megoldásnak nevezzük, holott azt mondhatjuk, hogy inkább a része a megoldásnak. Ezeket a kisléptékű helyi megoldásokat jó lenne kiterjeszteni, tehát hogyha körülbelül minden falu ebben a szellemben gazdálkodna a csapadékvízzel, meg a belvízzel, meg az ott megjelenő vízkészletekkel, meg a patakokra úgy vigyázna, az is össze tudna adódni. Kicsit próbáljuk meg a teljes magyar mezőgazdaság szerkezetét, a termés szerkezetét úgy alakítani, hogy bizony lehetőség legyen mondjuk víztározásra. Ez nyilván itt az lenne, hogy meg kellene szüntetni bizonyos termőföldeket, helyette vizekig kellene betárazni, ott nem lehet úgy gazdálkodni. Ez van, akinek jó, van, akinek nem jó, de ezeket kompenzációkkal meg lehetne oldani. Komplexen kell nyilván mindenkinek felkészülni, mert egy település önmagában nem fogja tudni megoldani, mert a víz az nem ismeri a település határt, hogy nem megyek tovább, mert én Rúzsavize vagyok, és már nem lépem át a határt. Ahogy a víz falu határokat, úgy országhatárokat sem ismer, a szárazság pedig az egész régiónak komoly kihívást jelent. What are the main impacts of drought in these countries and in this region? In the region of southeastern Europe or central and eastern Europe, where we are mainly working, we could detect that the main problems they are appearing in agriculture sector. But recently we observed quite a lot of problems also with in other water-related sectors like water transport, tourism, ecosystems, hydropower. Regionális problémákra viszont regionális megoldások kellenek. We need a lot of new data, a lot of new knowledge, exchange of experiences, and this we do through different projects. This kind of cooperation should not be oriented only on one country. So we have to cooperate like with floods. We cannot say, okay, this is Slovenian national drought monitoring system or a Hungarian one, but we have to somehow balance the water quantity which is coming from one country to another, and also being aware what does it mean if there is a drought in the north, probably slowly it will come to the south as well. So we established a sort of optimal drought management model, how institutions in the country should cooperate. What kind of tool, which tool to use, which the steps should be established, of course, but the problem of the project is that these are commitments which are on the shoulders of the countries. And the project is just a will or good wish that we would like to have this put into the practice. This sometimes is a little bit tricky. How did the EU react to these new challenges? Honestly speaking, in the past or still now, we don't have like legislation which would be really focused on drought in particular. This is a little bit problematic because it's just another part of the coin. So when we have flood directive, but we don't have drought directive. Európai szinten pedig, ami nagyon fontos lenne, hogy ehhez a pénzügyi támogatást, vagy a financiális hátteret, a politikai támogatást tudja az Európai Unió biztosítani, tehát ne legyenek olyan negatív hatású támogatások, amik mondjuk pont az ellenkező irányba hatnak. You have to have carrot and stick at the same time. And unfortunately, for some things that we are not doing okay, we have to be punished. I'm sorry, this is the nature, how it works, and the nature is much cleverer than me. Egy kicsit megnyugodtam, hogy léteznek ilyen globális megoldások, hogy azért jóval többen foglalkoznak ezzel, mint hittem, és hogy nincs minden veszve. Ugyanakkor mégis volt egy kis hiányérzetem. Hogy kerülök én a képbe? Mit tud tenni egy teljesen hétköznapi ember? Vannak a szokásos bevett kis akciók, hogy
Szelektív hulladékgyűjtés, kevés vízhasználat, elzárom a csapot, amikor fogat mosok, odafigyelek, hogy nem hagyok az erdőben szemetet, próbálom nem a víz felhasználásomat minimalizálni. Ezek nagyon-nagyon fontos akciók, de ezek akkor van jelentőség, hogy ezt nagyon sokan tudják csinálni. Például lehet hasznosítani a csapadékot, tehát összegyűjteni az esővizet, semmiképpen nem engedni a közcsatornába. Be observer. I mean, detect what's going on around you, because sometimes we think that we know a lot of things, but perhaps when you have to do something on daily routine, like we in the weather forecast service or in the fields where we have constant contact with nature, you see the changes. Sok esetben nem érinti a mindennapi életünket, mégis adott esetben döntéseket hozunk róla, mondjuk egy népszavazáson, vagy egy más választáson, vagy azzal, hogy mondjuk támogatunk egy civil szervezetet, vagy nem. Egyénileg? Az átlagember egyénileg vissza kéne venni a fogyasztásból. Őszintén nem gondoltam, hogy ennyire durva és aktuális dolgokkal fogok találkozni. Személy szerint más nem tudok tenni, csak foglalkozni a problémával és megbecsülni minden cseppvizet. Mert tényleg nagyon nagy a szárazság Magyarországon, és ennél csak még nagyobb lesz. A vízzel kapcsolatban én most jelen pillanatban sok jóra nem számítok. A szárazságnak a jelentősége, mint kockázat, az folyamatosan nőni fog. Ha a realitásokat nézzük, akkor nagyon-nagyon nehéz időszak következik. The situation will probably worsen. The temperature will increase if we will not change our way of behavior. Az elmúlt 20 évben nagy elhatározásokból, ami nagy politikai szinten történtek, alig valósult meg valami. De hát először tudatnál kezdődik a változás, és most már jutottak oda. Kérdés, hogy nem tudom, elkéstünk-e vele. Valamilyen szinten biztos. Az emberiség jelen pillanatban annyit tehet, hogy lelassítja ezt a folyamatot. Megállítani biztos, hogy nem fogjuk tudni. A föld vagy a természet meg fogja találni azt az új egyensúlyt, ahol ebben a megváltozott klímában is tovább fejlődik. Hát azt nem mondom, hogy semminek nincs értelme, a remény hal meg utoljára, viszont oda kell figyelnünk a problémára, és mindenképpen fel kell rá készülnünk, hogy ez egyre erőteljesebben fog hatni ránk. Az új egyensúly megtalálása az valójában sok szenvedéssel jár, tehát ezt szeretnénk tulajdonképpen